Játékautók. Egy napon a játékautók csapata óriási keresésbe kezdett, ugyanis nagyon nagy volt a baj. Eltűnt a kedvenc kisbarátjuk, Drift. Emlékszel Driftre? Ő volt az az autó, aki láthatatlanná tudott válni. Mindenféle rosszat csinált régen. Volt olyan is, amikor miatta borult fel a teherautó, és persze láthatatlanná vált utána, és eliszkolt. De volt olyan is, amikor láthatatlanul elaludt a markolóban, és ó ne, beleborították a teherautóba. A végén azonban elkapták egy láthatatlan csapdával, és akkor megígérte a rendőröknek, hogy soha többé nem fog rosszat csinálni. Ez így is lett, és azóta nagyon-nagyon megszerették a játékautók városának lakói. Azonban napok óta senki nem látta. Így keresőcsapatot szerveztek. Vésüljük át az egész várost! Szórodjunk szét, mindenhol nézzétek meg! Szegény Drift elő kell, hogy kerüljön! Reméljük, hogy nem láthatatlan, mert akkor nem fogjuk megtalálni. Mostanában nagyon jól viselkedett. Biztos, hogy baj van. Gyerünk, fiúk, munkára! Az egész város Driftet kereste. Volt olyan is, aki megnézte még a háztetőkön is, de nem találták. Mivel már mindenhol megnézték és sehol nem találták, gondolták, végső elkeseredésükben megnézik a mocsárban is. Hát, hogyha ott lehet. Jött is a rendőrautó, és... Júj! Ne! Hiszen ez Drift! Itt van a mocsárban, méghozzá teljesen jégbe fagyva. Mi történhetett? Mielőtt kinyomoznánk, nagyon gyorsan hívjuk ide a targoncát, és vigyük be a városba. Jött is a targonca. Alig bírta megemelni. Szegény Drift. Indulhatunk. Egy rendőr ment a targonca előtt, hogy minél gyorsabban haladjanak. Ó ne, szegény Drift, hiszen teljesen jégbe van fagyva. Oda néz, ki sem látszik belőle. Azt a mindenit. Vajon mi történhetett vele? Ha kibírjuk szedni ebből a jégből, akkor biztos el fogja mondani, hogy mi történt, és hogyan kerülhetett szegény Drift a jég fogságába. De ehhez valahogyan ki kell szednünk. Mit csináljunk? Szerintem szóljunk tűzoltószemnek, ő majd segít. Már is indulunk! Oké, nagyon várunk! Gyere tűzoltószem, nagyon nagy baj van, jégbe fagyott Drift. Tűzoltószem jött, és megnézte. Arra gondolt, hogy talán, ha lenne egy balta, azzal valószínűleg ki lehetne vágni a jégből. Hoz egy baltát. Megvan! Gyerünk szem, próbáld meg! Habár tűzoltószem nagyon erős, a balta teljesen hatástalannak bizonyul. Meg sem mozdul a jég. Most mi legyen? És tűzoltószemnek van egy nagyon nagy ötlete. Hívjunk egy tűzoltóautót, aminek a fecskendőjéből kijövő víz talán leolvasztja a jeget. Ez az! Közben szerencsére a nap is kisütött, ez viszont nagyon nagy segítség. Könnyen lehet, hogy ez meggyorsítja a kiolvadást, hiszen a nap melege felmelegíti a jeget, amibe beleragadt szegény Drift. Na de minden esetre próbáljuk meg előtte. Vízzel. Ugye tudod, hogy működik a tűzoltóautó? Ha megnyomjuk ezt a gombot, akkor jön a víz.
Locsoljuk bőszen! A tűzoltóautó elmegy, és hoz meleg vizet. A meleg víztől gyorsabban olvad a jég. Megjött a tűzoltóautó. Most megpróbálja meleg vízzel. Ez már jobb, de ez kevés, ez sem segít. Viszont a napsütés és a meleg víz jó ötlet. Fogjuk meg Driftet, vigyük el, és tegyük bele forró vízbe. Na ne annyira, hogy fájjon neki, csak annyira, hogy leolvadjon a jég. Egy jó meleg fürdőkád víz kell neki. Már egész sok jég leolvadt róla, de ez még mindig kevés. A targonca óvatosan megemeli. Nehéz volt forró vizet szerezni, hiszen ugye a játékautók játékautómosóban fürdenek, de azért nincs lehetetlen, megpróbálták. Tegyük bele! A játékautók nagyon kíváncsian várták, hogy most vajon mi fog történni, hogyha benne van a meleg vízben. Nem telt bele sok idő, és Drift már is olvadásnak indult. Nézd, hogy tűnik el róla a jég, nagyon gyorsan. Picit merítsük jobban bele. Ez az, szerintem kivehetjük. Hát ez nagyon vicces. Egy jégsapka van a fején. Ezzel már tűzoltószem is elbír. Vedd le szem! Sikerült! Kiszabadult a jégből, Drift! Szerencsére megmenekült, megint nagyon kalandos útja volt. És hogy hogyan került bele a jégtömbbe, az majd egy következő meséből kiderül. Iratkozz fel a Játékautók csatornára, és nézd meg a többi mesét is!